Sziasztok, Spisák Andi vagyok, az Amádia Terápia gyermek és felnőtt kineziológia és természetgyógyászat alapítója és kineziológusa. Évekig tartó halogatás után döntöttem most úgy, hogy meghaladva elmés kifogás listámat megteszem az első nagy lépést egy almádiás YouTube csatorna felé, és elkészítem életem első hanganyagát, amit remélhetőleg már sokkal könnyebben fog követni a többi. Az Almádia csatorna vágyott célja, hogy konkrét élethelyzetekben a megfelelő gyakorlatokkal támogatást nyújtson gyerekeknek és felnőtteknek egyaránt, az élet kihívásaira felkészülni, és megugrani, az elakadásokat és konfliktusokat feloldani, bőséget, gyermekáldást, párkapcsolatot, anyagi javakat behívni, gyógyulni, stresszt levezetni, és belső erőből, békéből megélni és megoldani a fordulópontokat és a próbatételeket, a változásokat az életben. Ez a legelső vizualizációs gyakorlat a saját helyzet relevanciája okán stílszerűen arról szól, hogy támogasson abban, hogy merjünk megtenni azt a bizonyos első nehéz lépést, az áttörő lépést az álmunk felé, az élet bármely területéről is legyen szó. Hogy lépjünk át bátran a saját korlátainkon, haladjuk meg önmagunkat. Hogy megtapasztaljuk, a lélek és az a bizonyos belső hang mindig jó irányba vezet. És hogy milyen érzés azt követni, ez szerint cselekedni, és hogy lássuk, hogyan bontakozik ki ennek folytán a legjobb, legszebb életutunk. Tarts most velem ebben a leges-legelső vizualizációs anyagban, hogy együtt lépjünk át az önkorlátozásból és félelemből a bizalom és szabadság terébe, ahol minden lehetséges, mert lélekből az erő, szívből az út, és mindig van választás. Helyezkedj el kényelmesen, ülve vagy fekve. Hunyd le a szemed, és vegyél egy mély levegőt. Orron be, a szívedbe, a mellkasodba lélegezz. Megtartod, és lassan kifújod a szádon. Érezd, ahogy a tested megpihen, és figyeld, ahogy a levegő az orrodon be, és a szádon kiáramlik. Figyeld, ahogy a mellkasod emelkedik, és süllyed. Figyeld, ahogy minden belégzéssel beszívod a fényt, a bátorságot, a szabadságot, és minden kilégzéssel elengeded a feszültséget, a kétségeket, a túlzott elvárásokat. Most csak te vagy, és a légzésed van, és a szíved nyugodt ritmusa. Figyeld a szíved dobogását. A szíved melegségét. És most lazítsuk el a testünket fejtetőtől egészen a lábujjakig. Ellazulnak az arcizmok, kisimul a homlok, az állkapcsod lazán leesik, ellazulnak a nyakizmok és a vállak, ellazul az egész felsőtest, és mindkét kar egészen a kézfejekig. Ellazulnak a belső szervek sima izmai. Ellazul a has, a gyomortájéka. És közben folyamatosan, hosszan, mélyen belélegzünk. És még hosszabban, még lassabban kilélegzünk. Ahogy lazul a testünk, átlélegezzük minden sejtünket.
Ellazul a hát, szinte kiszélesedik. Laza a csípő. Érzed, ahogy belesüpped a kanapéba, a talajba. És ellazítjuk a farizmokat, és lefelé mindkét lábunkat is. Combokat, a térdeket, lazák a vádlik, a bokák, és mindkét lábfej. Az egész testünk laza. Ebben az ellazult, békés, nyugodt állapotban most képzeld el, hogy előtted egy hatalmas ajtó áll. Ez az ajtó most zárva van, és ez az ajtó a saját korlátaidat jelképezi. Nézd meg közelebbről, milyen anyagból van. Fából, fémből, esetleg kőből. Van rajta lakat, zár vagy retesz. Milyen színe van? És milyen érzés ránézni? Érezd, hogy minden negatív érzésed, minden félelmed, halogatásod, önbizalomhiány, minden régi kétséged most ebben az ajtóban testesül meg. Ez az ajtó szimbolizálja mindazt, ami eddig visszatartott. És keresd meg a kulcsát ennek az ajtónak. Ott lesz valahol nálad, vagy a környezetedben. Nézd meg azt is, milyen ez a kulcs. Milyen érzés megfogni. Ez a kulcs a lehetőségeid kulcsa, az első lépés kulcsa, a bátorságot kulcsa, az új életre nyitás kulcsa, az új lehetőségek kulcsa. Helyezd be a zárba, fordítsd el, és látod, hogy nyílik. Ha a kezedet a kilincsre helyezed, és ahogy a kezedet a kilincsre helyezed, érezd a tenyered alatt az anyagát, a hőmérsékletét, vagy hideg, vagy meleg, sima vagy érdes, és figyeld meg, hogyan reagál a tested. Milyen érzések vannak benned. Lehet, hogy hevesebben ver a szíved, megfeszül a gyomrod vagy a mellkasod, és ez mind rendben van. Most vegyél kérlek egy mély lélegzetet, és mondd magadban, készen állok. Érezd, ahogy a szívedből erő árad a karodba, a kezedbe, és a kilincs könnyedén mozdul. Ahogy lenyomod, az ajtó kitárul előtted,
és a túloldalán tágas, fényben fürdő tér vár. Ez a tér a szabadságod, a lehetőségeid, a valódi életed tere, a legjobb életed tere. Lépj át ezen az ajtón most, és érezd, ahogy a szíved és a levegő, az energiák körülötted könnyűvé válnak. Lassan lépdelj előre, és érezd, hogy minden lépésed után a talaj barátságosan megtart. Szinte fellélegzel. Most már mögötted van a fal. A régi korlátok, amiket te építettél. Mögötted van az a nagy ajtó, amin idáig nem mertél átlépni. Előtted pedig a fény, a szabadság és a lehetőségek tere. És most itt vagy ebben a térben. Nézz körül ebben a térben. Nézd meg, mit látsz. Lehet, hogy egy végtelen rétet, amely ragyog a napsütésben, és illatozik a virágoktól. Lehet, hogy egy erdei ösvényt, ami a jövőt felé vezet. De az is lehet, hogy kint vagy a végtelen égboltban, az univerzumban, ahol nincs semmilyen korlát, csak a végtelen. Érezd, ahogy ebben a térben minden akadály mögötted maradt. Itt minden irányított, és bármerre mész, minden út egy új lehetőség. És minden út a szívedhez, a belső igazságodhoz, önmagadhoz vezet vissza. Állj meg ebben a fényben, ebben a térben, és engedd, hogy átjárjon a bizalom. Hogy nincs több korlát, hogy a szabadság és a lehetőségek tere most a tiéd, és most itt vagy, és magadba szívod ezt. És most a szíved terében aranyló fényt látsz. Ez a fény vezet téged, bármelyre jársz. Mondd magadban lassan, minden sornál egy lélegzetet véve. Bízom a lélek vezetésében. És lásd, ahogy a fény előtted utat nyit. A szívem az iránytűm. És érezd, hogy belülről mindig tudod, merre van a következő lépés.
Mély levegő. Minden lépésen fényt hoz. És képzeld el, hogy a nyomodban kis lámpások gyulladnak, pici fények, másoknak is világítva. Példát mutatva, hogy érdemes bátornak lenni, és a szívünket követni. Mély levegő, és mondd magadban, értékes vagyok, és amit adok, bőségben tér vissza hozzám. És lásd, ahogy a szívedből sugárzó fény körbejárja a világot, és aranyló bőségként tér vissza hozzád. Még egy pár percig maradjunk ebben a térben, és lássuk a szívünk aranyló fényét, ahogy sugárzik kifelé a világ felé. És aranyló bőségként tér vissza hozzánk. És most kérlek ismét helyezd a figyelmedet a légzésedre. Lélegezz ismét a szívedbe mélyen, orron be, és szálljon ki. Hozd vissza a figyelmedet a testedhez, a testedbe. Szép lassan, finoman mozgasd meg az ujjaidat, kézfejeket, lábfejeket. Dörzsöld meg két tenyérrel a fejtetődet. Nyújtózz egy nagyot, és nyisd ki a szemed. És kérlek, emlékezz, hogy minden ajtó mögött ott a fény, és a lélek mindig vezet.
És elég bátor vagy, hogy átlépj rajta. És ma már megtetted az első lépést, hogy átlépd a saját korlátaidat. Csodálatos napot kívánok!